Kakaós csiga készül, itt van a kakaótöltelék. Kell hozzá egy kis víz, meg egy ecset. Itt van a tészta. Szűtőbe volt már egy órája. 3-szor be van hajtva. Nem margarinnal csinálom, hanem vajjal. A vajat vízbe összekavarom, és akkor úgy hajtom be hidegen a tésztába, hideg tésztába. De ez már kész van nyújtásra. Kakaós csiga lesz. De most nem kell semmit. Nem nyomítom a széléig, nem nyomom a széléig a fát, mert akkor nem lesz jó a tészta alakja. Ez megmarad, ez a kis hurka, és utána nyújtom, és utána eltűnik. Vékonyra kell nyújtani. Hát ez úgy van méretezve, hogy 60 deka a tészta, plusz a margarin benne van, az 80, vagy a vaj. 20 deka vaj van belehajtva, akkor ez 80 deka tészta. Most nem kicsi csigát csinálok, hanem egy kicsit nagyobbat. Hát nem olyat, mint a pékségben, mert azok 12 dekás csigák, ez kisebb lesz egy kicsit. És utána megfordítom. Le kell vizezni. Ahol össze fog ragadni, ott is vizes kell vegye, de oda nem kell kakaó. Kézzel is lehet. Nem muszáj ecsettel. Így jó, nedves lesz a tészta, és akkor kakaó szépen beszívja a vizet. Ott lesz összeragasztva a tészta majd a végén. Oda nem kell kakaót tenni, mert nem fog összeragadni. Itt viszont lehet telibe egész ki a széléig. A kakaó az fele-fele arányban van cukorral, tehát 15 deka kakaó, 15 deka cukor. Felteker. Közben egy kicsit húzom is. Nyúlik a tészta. És még itt is meg tudom nyújtani, ha akarom. Olyan, mint egy nagy beigli. Csak ez nem beigli tészta. Így, és akkor így kell tepsire rakni őket. Kilencet elosztom, akkor hát lesz, az egyiken lesz 5. A másikon lesz 4. Jó hűvös a tészta. Hát a maradékot meg
Most ez olyan lesz, amilyen lesz. Csak nem dobom ki a tésztát. Végségben ilyen tésztát kidobnak a kukába. Ennyi volt kakaós csiga. Most ilyenkor hol kapcsolom el? Ugyanazzal rakom fel. A kettős.